Jó estét kívánok mindenkinek, ismét jelentkezik a Csörte, a Hír Televízió vita műsora, és az iskolai mobilhasználat szabályzását követően új témával indítunk, ugyanis a Momentum, illetve Magyar Péter azt javasolja, hogy az országgyűlési üléseken se lehessen használni a mobilokat a képviselőknek. Erről fogunk vitázni többek között vendégeimmel, Forgács Istvánnal, Novák Zoltánnal, Pindrok Tamással, Szakonyi Péterrel. Szervusztok, urak! Jó estét kívánok! A Momentum részéről szerintetek ez két perc hírnév? Szerintem egyértelmű. Tehát, hogy a jelen helyzetben bármilyen bőbe bele tud kapaszkodni a Momentum, és valahol hírt adhatnak arról, hogy ők valahol valamit mondtak, az azt gondolom, hogy mindenféleképpen az. Értelme van a javaslatnak? Ja, hogy nem mobilozhassanak az országgyűlési képviselőket, ez ülés alatt. Teljesen nonsens, abszurd. Főleg abban a dimenzióban, hogy mai hír, hogy az Európai Uniónak a brüsszeli iskolai hálózata, ott az alkalmazottak gyerekeit tanítják, már ott is betiltják, elveszik a mobilokat szeptember 4-től a mobilokat a diákoktól, de hát lehet sorolni a példákat. Tehát akkor vajon most a Tisza párt azt kezdeményezi, hogy az Európai Parlamentben sem lehessen mobilozni, hát mi lesz szegény Magyar Péterrel? Hát másképp mi nem láttunk Brüsszelből, amikor oda ment, hogy csak mobilozott. De egy pillanat még annyit, hogy igazából nem betiltás van. Tehát, így van. Szerintem ebben akkor gyorsan állapodjunk meg itt a legelején, korlátozás. Így van. Tehát, hogyha úgy adódik, lehet, hogy akár esetleg valaki még alá is tudna támasztani, hogy a parlamentben is miért lehetne esetleg korlátozni. Vitatkozzon erről, aki akar, de én itt a Momentum esetében, ahogyan te is mondtad, Marian, én azt gondolom, hogy ez két perc hírnév. Szerintem ez a jéghegy csúcsa a magyar parlament esetében, a jéghegy csúcsáról beszélünk, mert ugye azt látjuk az elmúlt másfél évtizedben, hogy teljesen kiüresedett a parlamenti munka. Tehát az, hogy képviselők hónapszám nem járnak be a plenáris ülésekre, és ezt megtehetik gond nélkül, tehát úgy emiatt se büntetést nem kapnak, de még dádát sem. Azt gondolom, hogy ezután a mobil használat korlátozásáról beszélni, azt gondolom, hogy felesleges. Mert nagyon jó, hogy felhozod ezt a példát, hogy nem járnak be, mert az Európai Parlamentben úgy tülekednek a képviselők, egymás sarkát taposva járnak be az ülésekre, és az elmúlt 30 évben ez így volt. Nem mentség, hogy nem járnak be. Korábban is így volt. Tehát, hogy miért mondod, hogy az utóbbi időben? Mert mindig probléma volt. Hát látjuk, amikor mondjuk ellenzéki törvényjavaslat, vagy bármi kerül napirendre, a kormánypárti oldalon senki nem ül. De még egy dolog, engedd meg még, hogy ezt elmondjam, hogy az igazi érdekesség, hogy a házelnök, Kövér László, ilyenkor szankciót nem szab ki. Hát és az a kérdés, hogy miért nem? Ez egy munkahely. Tudod, a munkahelyre meg be kell járni. Vannak plenáris ülések, és vannak bizottsági ülések. Van. És tehát a bizottsági ülést a néző nem látja, mert hogy azt nem közvetítik, de van, amikor egy időpontban van. Tehát felmentést tudok adni a képviselőknek, hogy miért nem látjuk abban a pillanatban ott a képviselőt. Egyébként az Európai Parlamentben is erről lehet szó. De szerintem ez messzire vezet, hogy mikortól meg, hogy, de szerintem ez a rendszerváltás óta egy nagy probléma. Azt nem, látja igazán, a néző, nincs nem igazán, én ott voltam a rendszerváltás közeli és azt követő parlamenti ülésszakokon 94-95-ig, akkor ilyennek nyoma nem volt, mert volt tétje a parlamenti vitáknak. Péter, azért árnyaljuk abból a szempontból a kérdést, hogy az ellenzéki képviselők rendre, főleg mondjuk a DK frakció, de többen is szavazáskor, máskor kivonulnak a teremből. Van tehát ilyen. Ez nem csak arról szól, te nem mondtad ki, de te a Fideszes meg KDNP-s képviselőkre gondolhattál, ha jól sejtem. Jaj, nem. De ez azért az ellenzék részéről is megvan, hogy tüntetőleg látványos kivonulnak az ülésteremből, ez nem csak egy pártra vagy kettőre persze vonatkozik. De Péter, bocsánat, ez pártsemleges, teljesen egyetértek vele. Azért mondom, veled, hogy árnyaljuk a munkahelyre, függetlenül attól, hogy valaki zakóban megy, vagy mit tudom, rövidújú ingbe, akkor is be kell menni, és jó, kész, ennyi. De Péter, elnézést, én két cínikus mondatot hadd tegyek. Az egyik az, hogy nyilván, ha 133 képviselő hiányzik, az sokkal inkább látszik, mint hogyha egyébként 6 vagy 8 vagy bármi egyéb mondjuk az ellenzéki oldalon, tehát hogy innen nézve. Na, olyan tekintetben elnézést, igen, hogy abban teljesen igazad van, hogy nyilván egy félig üres parlament nem néz ki jól.
Tehát ez teljesen egyértelmű. Viszont a másik gondolatom meg az, hogy most itt valójában egy munkahelyről beszélünk, munkamorál vagy egyébek. A Momentum a korábbiakban is kérhette volna egyébként azt, hogy a képviselők mondjuk egy kicsit nagyobb fókusszal, figyelemmel végezzék a munkájukat, nem most erre a telefon dologra felülve. De itt még hagyj jegyezzek meg, hogy minden képviselőnek van gyakorlatilag laptopja, tabletje. Ez igazából nem a telefonokon kell, hogy múljon. Rengeteg mindent ott néznek meg, bármilyen, tehát igazából ez egy munkaeszköz. De amit azért hadd tegyek hozzá, és akkor te, mint korábbi újságíró, ezt most így vissza fogod nekem igazolni. Nekem felidéződtek a boldog 90-es évek, amikor egyébként népszabadságokat lapozgattak egyébként a képviselők ugyanúgy a parlamentben. Nyilván azt sem tiltotta ki onnan az égvilágon senki. Egész egyszerűen közéleti tevékenységet folytató politikusokról van szó. Ez bizonyos tekintetben a munkaeszközük. Jó. Itt szerintem köztünk lesz egyébként vita, mert azért azt gondolom, hogy a parlament az nem egy átlagos munkahely. A képviselők munkájának kb. 10%-a az, hogy a parlamentben töltik az idejüket, akinek körzete van, annál pláne igaz ez. Tehát azt kell mondanom, hogy itt ez a típusú munkamorál, amit számunk kérsz, hogy benn kell lenni, ez egyszerűen fölvethetetlen. Maga a javaslat, ami az eredeti kérdés volt, az is teljesen értelmetlen. Viszont nagyon érdekes, amit felvetettetek, és amit te felvetettél, hogy milyen a parlament szerepe. Ez viszont tényleg sokat változott a 90-es évek óta. És azt hiszem, az első parlament, amire egyébként én is emlékszem, ami egy ilyen amatőr, de idealisztikus parlament volt, ahol tényleg azért jártak be a többnyire egyébként bölcsész képviselők, hogy ott az ország jobbításának módjait vitassák meg, és valódi virulens viták voltak, tényleg volt tétje, tényleg látszott a képviselőkön, hogy nem a propagandát nyomják, nem az előre megírt paneleket mondják el, hanem még horribile dictu egymás meggyőzésére is törekedtek. És ugye ez nem ért véget De megszépültek ezek az évek, nem? Tehát akkoriban viszont, amikor visszaemlékszünk erre az időszakra, csak nevettünk, hogy hát miket beszélnek ezek ott a képviselők. Persze, mert volt. Össze-vissza beszélnek. Össze-vissza beszéltek, de mégis megvolt az a... Tehát megszépült ez az időszak. Megszépült pláne innen visszanézve, mert most arra tényleg kibíresedett ez a dolog. Megszűnt szellemi műhelynek lenni a parlament. Ez nem csak velük van úgy, hanem azt gondolom például a médiában is mondjuk a szerkesztőségek a 90-es évekhez képest, amikor egy szellemi műhely volt minden egyes szerkesztőség, és oda tartozni vagy oda járni, ezt szerintem ti meg tudjátok erősíteni, az egy szellemileg is egy kihívás volt minden nap. És ez is megszűnt, és ugyanaz a parlament is megszűnt, ahol érdemi viták tudnak lezajlani, ahol tényleg az a szándékkal mennek be, az egyébként amatőr politikusok, inkább értelmiségiek, az egy értelmiségi parlament volt az első. Még a második is talán. És volt tétje, hogy ott mi hangzik el. Tízezrek, százezrek nézték a közvetítéseket, mindannyian néztük a közvetítéseket. Beszédtéma volt, hogy adott esetben Kunce a Tordján az Antal mit mondott aznap, és hogy aznak most, ezt megvitatták az emberek a munkahelyükön, hogy adott esetben kinek volt igaza, tehát valóban egy ilyen, megszépült ugyan, de innen visszanézve a maga naív, ilyen romantikus, hogy mondjam, ködében egy ilyen nosztalgikus elem lett. Azt gondolom, hogy a kettő között lenne, tehát ez a túl professzionalizálódott, egyébként kiüresedett parlament, és az első parlament között lenne az igazi, és hogyha megnézzük akár a brit, akár a német parlamenti közvetítéseket, ott azért ez a középút még, tehát ez az ötvözet, ez még megtapasztalhat. Én egy másik irányba is elvinném az eredeti témánkat, mert attól a Momentumtól látjuk a javaslatot, amely magát a 21. század pártjának nevezi. Nem tudom, az ülésteremben folyamatosan a mobiltelefonokkal élő közvetítéseket, fotókat posztolnak a folyosókról, de nem csak ők, ugye a Párbeszédtől kezdve nagyon sok képviselő, és inkább engem az érdekelne, hogy mennyire látjátok ettől a pártól, akár a többitől is, hitelességi problémának ezt a javaslatot, mert saját magukat cáfolják, az eddigi magatartásukat, cselekvésüket cáfolják ezzel a javaslattal, és nagyon sokan azt gondolják, hogy ez már a hitelességi válságnak nem csak
hátulról egyfajta sejtése, hanem ők maguk kitették a nyilvánosságba, hogy lám-lám, minket komolyan se kell venni, hiszen két hónappal ezelőtt még azt csináltuk, amire most azt mondjuk, hogy Kövér László még felmentést se adjon. Szerintem itt nem hitelességi probléma van, hanem, hogy mondjam, hatalom technikai. Tehát látjuk, hogy ez is egy olyan téma, amit a Fidesz behozott gyakorlatilag két héttel a tanítás kezdés előtt, ahol eleve tudta, hogy a többségi álláspont az ő oldalán van. Hát ez a normális dolga, ez a dolga. Azért mondom, dolga most innentől fogva a másik oldalon, plusztán az opozíciós, hogy mondjam, helyzetből adódóan beleállni egy olyan szituációban, ami a mérések alapján 15%-ot hoz, és nyilvánvalóan az a 15% sem bezsebelhető egy az egyben értelemszerűen, mert ebben a 15%-ban is egyébként vannak fideszesek, tehát kormánypártiak és ellenzékiek, tehát az is megoszlik. Tehát az az igazság, hogy itt az, hogy egy politikai párt ebbe ezen az oldalon bármilyen értelemben beleáll, az hatalom technikai szempontból nem egy racionális lépés. Hát ez egy amatőr politikai. De ennél sokkal rosszabb a helyzet, azt gondolom. Itt kerülgetjük, mint a forrókását. Van egy olyan párt, ami a megszűnés szélén, határán egyensúlyoz, és minden egyes szalmaszába belekapaszkodik, hogy a létét igazolja. De ez nem egy szalmaszál, vagy egy eldugaszolt szalmaszál. De ez egy rossz. Igen. Igen, egy már rossz ez a szalmaszál a másik oldalról. Igen, tehát, ez egy olyan szalmaszál, ami még nem csak annak néz ki, egy szalmaszálnak. Jó, de a másik része, Péter, hogy a Tisza párt miért kapaszkodik bele? Tehát nincsenek a parlamentben egy, kettő teljesen illogikus, mert ők is tudják, hogy mik a mérések, meg hát a normalitás mi, hát tudja mindenki, hogy a telefonok mit okoznak a gyerekeknek az iskolában, hogyha nem a tananyaggal foglalkozik és tiktokozik, vagy játszik, vagy valami. Tehát, hogy ez teljesen normális döntés, hát Nyugat-Európában egyébként az ENSZ-ben és az UNESCO-ban született tavaly nyáron egy döntés erről, és nem hiába sorra jönnek az Európai Uniós nyugati országok, akik meghozzák ezeket a döntéseket, sőt az Egyesült Államokban több államban is hoztak ilyen döntéseket, tehát hogy ez nem arról szól, hogy egy liberális meg egy konzervatív álláspont, hanem a diákok érdekében született ez a döntés de, Magyarországon is. De igazad, én mint volt tanár mondhatom azt gondolom mondhatom, hiszen általános iskolától egyetemig tanítottam, és volt, hogy egyszer problémám volt az ELTE-n éppen egyik hallgatóval. Az a tanár, aki nem tud úgy tanítani, hogy az érdeklődést felkeltse a diákokba, egy. Kettő, az a tanár, aki nem tudja jól alkalmazni a technikai újításokat, legyen az laptop, mobiltelefon, vagy internet, azt gondolom, hogy továbbképzésre szorul. Hát, vagy nem a pályára. Világos, akkor az már nem egy továbbképzés, én az Zoltánnak annyit hadd mondjak, hitelességi kérdés, vagy sem, szerintem ez egyértelműen hitelességi kérdés ebben az esetben. Én azt gondolom, hogy a Momentum egész, egyrészt szerintem a Tisza párt számára nem most nem szoros, hogy egyébként ebben most ő mit mond. Hát bármit mond. Nem támogatja, gyakorlatilag a Magyar Pétert követők gyakorlatilag teljesen mindegy, mit csinál, szerintük az úgy van jó. A Momentum esetében viszont én azt gondolom, azt látom, hogy volt egy SZDSZ nevű párt, amelyik egyébként szintén elfáradt egy idő után. Gyakorlatilag az utolsó hónapjaik, vagy az utolsó másfél-két esztendőjük, az azt gondolom, hogy így a pártalapítók számára is több mint kínosak voltak annak idején. Tehát egész egyszerűen, hogy hogyan fogy el egy párt, hogyan tud rosszabbnál rosszabb megnyilvánulásokat hozni, az pont ebből ered. Itt viszont én kicsit azt érzem, hogy a Momentum számára egy ilyen dolog, hogy a diákoknak rossz, akkor legyen a kormánynak, vagy legyen a parlamenti képviselőknek is rossz. Tehát az egésznek kicsit valami ilyen nagyon furcsa megközelítése van, és akkor egyébként megnéztem volna a Momentum frakciót, hogy akkor ők, nem tudom, nagy nyilvánosan akkor majd így most a szeptemberi ülésen így leteszik a telefonjaikat, hogy mi betartjuk, tessék nekünk ezért piros pontot adni. Nem fognak érte kapni az égvilágon semmit. Még csak nem is populista megnyilvánulás, egész egyszerűen talán te mondtad, Péter, amatőr, teljesen értelmetlen, összeült három momentumos képviselő, valamit írjanak már rólunk, könyörgöm, akkor mondjuk ezt. Körülbelül ez van, de nem ez a, azt mondom, nem ez a fő probléma. Használt. Nem ez a fő probléma a Momentummal. Nem használt, itt nem szabad. De itt érintettük magát a konkrét kérdést is, és talán egy fél mondatot megér, hogy érdemel is beszéljünk a telefonok betiltásáról. Én egyébként azon az állásponton vagyok, de ugye nem vagyok politikus, tehát nekem nem kell ezt a szempontot figyelembe venni. Én az a kisebbségi 15-16%-kal értek egyet, aki ellenzi ezt a döntést, sőt,
Azt gondolom, hogy nem betiltani kellene a telefonokat, vagy korlátozni, hanem kötelezővé tenni azok használatát egyébként a tanórákon. És egyáltalában a digitális világ és a digitális világban rejlő lehetőségeket sokkal mélyebben kellene integrálni a magyar oktatási rendszerbe, és valóban bevonó jelleggel kellene átalakítani a magyar oktatási rendszert. Az, ami most van, az a múlt századot idézi, sem metodikailag, sem didaktikailag nem korszerű, nem működik a magyar oktatás. Mondjuk egy magyar politika, órán hogyan vagy a maga oktatási rendszer. Telefont a diákok? Ez egy minden órán, tehát minden órába bele kellene vonni. Csak kreativitás kérdése van. De akkor például a finn oktatási rendszer, ami ugye példa a Momentum számára, és mindig erre hivatkoztam, meg az ellenzéki képviselők is erre hivatkoztak. Finnországban akkor miért jött be ez a tilalom? Mert ott is bejött. Igen, azért, mert ott nem kell már mobiltelefont használni, mert gyakorlatilag minden digitálisan zajlik, tehát alapvetően eszközöket biztosít. Tehát nem egy ekkora ilyen hatalmas... De itt a mobiltelefonról van szó Magyarországon is, meg ott is. Tehát, hogy ugyanaz okos a hely... eszközökről van szó. Tehát tabletet bevihet a gyerek. A tablet, a kormány kiosztott több százezer laptopot, így van. Ez szerintem egy borzasztóan fontos dolog. Semmi nem gátolja a tanárokat és a diákokat abban, hogy azt használják. Az oktatási rendszer gátolja. Annyiban tévedsz, ne haragudj, és akkor én most itt teszek mindenki előtt egy felajánlást. Én nagyon szeretném, ha az ősszel beülnél mellém az autóba, elmennénk egy vidéki kisiskolába, oda, ahol egyébként mondjuk magas a hátrányos helyzetű, vagy kimondottan cigány gyerekeknek a száma, és nézzük meg, hogy a felső évfolyamon meglévő diákok egyébként hogyan állnak az oktatáshoz. Pöröghet a Péter, elnézést, hogy téged hozlak, csak mondtad, hogy tanár voltál, pöröghet a Péter a fülén, mondhat baromi jó vicceket, csinálhat bármit, ha egész egyszerűen az a közeg, amelynek ő érdekes, szórakoztató oktatást szeretne kínálni, az azt nem fogadja. És itt ilyen formában én hiába fogom azt mondani, hogy akkor Ramóna, most ezen a telefonon keresztül megnézzük, hogy egyébként, nem tudom én, görög klasszikus írók, verselők mit meg, hol meg, hogyan, őt ez nem fogja érdekelni. Azt fogja mondani, hogy Zoli bácsi, a TikTokon van egy videó, ezt szeretném magának megmutatni, szamurájkarddal szaladgálok. De az a gondom, Péter, elnézést, hogy az iskola, elnézést, az iskola nem egy cirkusz, az iskola nem egy revű. Nem az a dolgunk, már elnézést, se nekünk, se neked, senkinek, hogy az iskola egy olyan hely, ahol egyébként, tehát az iskola nem egy pláza, elnézést, ez a legjobb kifejezés, az iskola nem egy pláza, az iskolában tanulni kell. Ha ahhoz Ramóna hajlandó arra, és elnézést minden Ramónától, hajlandó arra, hogy ezt arra használja, hogy egyébként attól okosodjon, akkor azt a jogszabály nem korlátozza. Pont. Nem, de nem ezzel van a probléma. Az egész... Van még idő? Van még idő. Egy az egész oktatási rendszerünk egy múlt századi szemléletmódra alapszik. Az, és ezt már ebben a tévében több műsorban is elmondtam, de el kell mondanom akkor itt is, tehát én ahányszor leülök a gyerekkel tanulni, mindig megdöbbenek, és nagyon elkeserít, hogy ugyanazt a tananyagot, pedig én még alsós, a 80-as években voltam sajnos, ugyanazt a tananyagot tanulja, ugyanazban a szellemben, ugyanazzal a didaktikai eszközökkel, mint én 30-valahány évvel ezelőtt. Ez elképzelhetetlen és elfogadhatatlan minden tekintetben, tehát az, hogy nem haladtunk semmit 30 év alatt, és már akkor is nagyon volt, tehát tudtuk. Elnézést a kifejezésért. Nem, ilyet nem lehet. Legyen a pedig az iskolában pont, ezt nem tanít. Legyen, urak, a közös pont az, hogy a digitális eszközök használatát akár munkahelyen, iskolákban a gyermekeknek és a felnőtteknek is még tanulniuk kell. Ez kicsit egyet. Tudatosabban. Innen folytatjuk a reklám után, várjuk Önöket vissza. Jó estét kívánok, folytatódik a csörte, és egy merőben más témával készültem az önöknek, illetve a nézőinknek, mert hogy vannak egyes európai parlamenti képviselők, akik ismételten kizárnak a Schengeni övezetből Magyarországot, most a nemzeti kártya miatt. A Libe bizottságban a napokban ezt tárgyalták is, a magyar kormány nehezményezte, hogy például a magyar miniszter Bóka Jánost meg se hallgatták. Bóka János itt a Hír Televízióban adott interjút, és azt mondta,
mondta, hogy bár már levelet is küldtek utókérdésekkel, hogy bizonyos részleteket tisztázzon a kormány, ugyanakkor ők azt érzik, hogy ez megint egy politikai támadás, és a nemzeti kártya, mint olyan, az egy újabb eszköz arra, hogy szinten tartsák ezt a támadás vagy támadás sorozatot. Ti ezt a témát egyébként, a nemzeti kártya kérdését mennyire látjátok politikai vagy szakpolitikai, szakmai kérdésnek, problémának? Azt hiszem, olyan két héttel ezelőtt pont ez volt a téma, három héttel amikor bevezették, amikor igen, szóba került. Igen. És akkor is szerintem akkor egyetértettünk abban, hogy ez szakpolitikai kérdés. Tehát egy szakpolitikai kérdést felfújnak, mint egy lufit, és valójában ezzel támadják Magyarországot. Ugye ez augusztusi jogszabály, az életbe lépése, azt hiszem 14 ember jött Oroszországból és Fehér Oroszországból, 13-an Oroszországból és egy személy érkezett Fehér Oroszországból. Na most tehát a nagyságrendekről beszéljünk. Németországban kb. 300 ezer orosz dolgozik, él. Az Európai Unióban olyan 700-750 ezer oroszról beszélhetünk, vagy Fehér Oroszról. Ezt már nem tudom a fehér oroszok létszámát, de hogy ez a probléma? Tehát, hogy azért. Én inkább arra kanyarítanám el, hogy ha azt mondja valaki most egy tudósításban, hogy a Libe bizottság tárgyalta Magyarországgal kapcsolatban az XY témát, akkor alapvetően megint az van, hogy megint mi vagyunk a renitensek. Az érdekelne engem, hogy teljesen mindegy, hogy mi a tartalma, mi a pro-kontra ér, mert úgy tűnik, hogy ebben egyetértés van, hanem ez most mennyire politika, vagy nem politika, mert úgy tűnik, hogy az Európai Parlamentben még mindig mi vagyunk a téma. Hát az igazság, egy kis adomát hadd hozzak ki, hogy kicsi jókedvünk maradjon. És körülbelül úgy néz ki, hogy a Liszben összefut két EP képviselő, és kezdő, hogy ma mi a program? A magyarok kizárása. Honnan? Unió vagy Schengen? Most Schengen. Aha, milyen indokkal? Nem tudom, majd még amíg odaérünk, kitaláljuk, vagy a büfőben majd hallunk valamit. Tehát, hogy ez te voltál a harmadik a Liszben? Én kezeltem a liftet. Tehát, hogy, na, így hogy, most már értem. Jó, tehát, hogy egy kicsit így érzem ezt a dolgot egyébként, hogy ma miért ki a magyarokat, nem tudom, majd még gyorsan kitaláljuk, de én egy dolgot, mert újságírók vagytok, hadd tegyek még ide. Az én legfőbb gondom ezzel az egészen megint egy kicsit az, hogy most a habverés, és ez most ilyen slendriánul fogalmazok, hogyan verjük a habot akkor is, amikor nincsen. Ha egy nagy látogatottságú internetes oldalon azt olvasom leadben, a magyarok kizárása a téma az Európai Parlamentben a Schengeni övezetből. Mit vizionál az átlagos olvasó? Azt, hogy több száz parlamenti képviselő egy borzasztóan komoly kérdésben egymásnak feszülve komoly vitát folytat le erről. Erre mi történik? Egy képviselő felvetette, négyen azt mondták, hogy talán ülésen. Igen, egy bizottsági ülésen, valaki arra kéri a többieket, hogy írjatok levelet, meg petíciót, meg egyebet, és akkor maga az a mondat, akkor idehozom akkor a lakmuszt a 444-től, tény, hogy felmerült az Európai Parlamentben, hogy kizárják a magyarokat Schengenből. Könyörgöm, itt döntéseknek kellene történniük, döntések nem fognak történni. Az, hogy ilyen formában ez, mint téma ide bekerülhet, az csak ahhoz kell, hogy egyébként akkor megint a magyarok kapnak egy fekete pontot, és akkor megint lehet erről napokig, hetekig azon az oldalon. Egy szerencse István, hogy a kormánypárti sajtó, ami a túlnyomó része a jelenlegi magyar médiának, az nem ezt a megközelítést alkalmazza, és így módon probléma sincsen. Hát a probléma abban van, ez, hogy itt a kollega elmondta, hogy egyébként hozott a magyar a kormány egy rendelkezést, jöhetnek ide ezzel a kedvezménnyel olyan emberek, akik egyébként ilyen formában lehet, hogy szúrják egyeseknek a szemét Nyugat-Európában, vagy az Európai Uniónak azokban a tagállamaiban, ahonnan mi is szúrjuk egyébként az ő szemüket, és erre mondom azt, hogy mi az az indok, ami miatt ma egyébként a magyarok megint elővehetők, jó, és számon kérhetők. István, ebben rendben igazad van, de ha valóban 14 ember jött. De legyen 140 vagy 1400. Akkor érdemes oda a pofonért menni? 14 ember letelepedés. Bocsánat, kik ezek? Péter, konkrétan azt mondtad most, hogy a magyarok szuverenitása az ilyen formában csorbul azzal, hogy egyes jogszabályokat azért ne hozzunk meg, vagy egyes, akár a magyar gazdaságot segítő döntéseket azért ne hozzon meg a kormány, mert egyébként mi megyünk el a pofonért majd Brüsszelbe. De 14 mert ez ember ott... hogy segíti az a magyar gazdaságot? Hát 14 ember, igen, ha milliárdokat hoz, akkor is egy cseppat egy. Bocsánat, múltkor szóba került már is
elnézést kérek Mariantól. A múltkor már szóba került, építünk egy paksi atomerőmű második blokkot, várunk egy rakás fehér orosz szakembert, ha ez szükséges ahhoz, hogy ők egyébként könnyebben utazzanak, akár esetleg Franciaországban, mert mondjuk lesz francia beszállítő egyébként a paksi atomerőmű kettőnek, akkor innentől nézve ez egy baromi szakmai kérdés. Hát én ezt szeretném látni ebben a dologban. Egyértelműen az. És egyébként az ki tudja, hogy azok az oroszok, majd akik érkeznek, vagy fehér oroszok, milyen politikai beállítottságúak. Mi van, hogyha Putyin ellenesek? Akkor viszont védelmet adunk nekik, nem? Vigyen meg őket a nő tanács, erre szokták mondani. Minden oldalról meg lehet közelíteni a kérdést, ez egy ilyen örökzöld téma lehet. Itt nagyon a mikroszinten maradtunk. Én szerintem ez ugyanúgy, mint az összes ilyen típusú csörte, az beleágyazódik egy nagyobb küzdelembe. És itt a migráció kapcsán egy sokkal komolyabb összecsapás van a magyar államban. Ott van a bírság. Ott van a bírság, illetve az arra való reakciója a kormánynak. Tehát az az igazság, hogy itt egyrészt muszáj leszögezni, hogy az Európai Parlament ez egy politikai testület. Tehát politikusok vesznek benne részt, ideológiailag involváltak, ez az Európai Parlamentnek egy bizottsága. Tehát itt azt számunk kérni, hogy alapvetően átpolitizálják a kérdéseket, az szerintem nem egy jó hozzáállás, mert ez evidencia. Természetesen át. Jó, de az az egy képviselő, aki ezt felvetette, hogy Schengenből ezért zárjanak ki minket a saját országába, megnézte, hogy hány orosz munkavállaló van. Nézze meg utána, a saját országáról beszéljen, hogy hát talán lehet, hogy kikérdezik. De ez teljesen mindegy, mert minden egyes ilyen típusú pengeváltás az egy, hogy mondjam, egy nagyobb szembenállásnak a része, azt gondolom, és a te érzésed a tekintetben, hogy úgy zajlanak a dolgok, ahogy te a liftben felvetetted, az nem egy légből kapott érzés, mert valóban most már keresik a triggerpontokat Európában, de azért ne felejtsük el, hogy ez egy 14 éves folyamat egyik pontja, vagy hogy mondjam, egyik epizódja, és itt nagyon régóta a miniszterelnök egy olyan típusú hozzáállást képvisel, hogy elmegy a falig. Ezt ugye ő maga is megfogalmazta ilyen szempontból. Itt is az történik, hogy elmegy a falig. Azért azt gondolom, hogy a magyar törvényhozók tisztában voltak azzal, hogy ez a szabályozás ki fogja verni a biztosítékot. Ezt igazad van, hogy szuverenitási kérdés, hogy ezt mennyire mérlegelik, és mennyire nem egy ilyen esetben, de számoltak ezzel. Tudták, hogy ezzel gond lesz. Tudták, hogy azért ez egy hadban álló ország, egyéb problémák is vannak vele. És vállalták ezt a küzdelmet, és Orbán Viktor újabb és újabb frontokon vállalja ezt a küzdelmet, tehát fejjel megy a falnak, és az ütött résen próbál, ugye Mésző Miklóst idézve, az ütött résen tovább, csak azt gondolom, hogy mostanra eljött egy olyan időszak, amikor már a fal réseibe is beszorulhat. De Zoltán, te most gyakorlatilag egy elnézést kérek a falusi kocsmásoktól, egy falusi kocsma szintjére pakoltad gyakorlatilag a teljes Európai Uniós intézményrendszert. Elmondom, hogy mire gondolok. Egy falusi kocsmában fordul az elő egyébként az, hogyha Béla éveken keresztül odaköpi a szotyi magot, ahova nem kellene, és ezért valahol kioszt neki egy pofont egy idő után valaki, akkor azt mondják, hogy hát rászolgált, megérdemelte. Te most konkrétan azt mondtad, Zoltán, hogy Magyarország annyiszor nem viselkedett már jól, hogy egyébként, ha megbüntetik akár ilyen piszlicsári dolog miatt is, vagy folyamatosan fenyegetik bármi kapcsán, akkor az nekünk kijár, az a baj, mert megérdemeljük. Egy kocsmában ezt elhiszem, hogy létezik. Itt elméletileg világ egyik leggazdagabb nemzetközösségének a legfontosabb törvényhozó, szabályozó, egyéb intézményi rendszere az gyakorlatilag megkapja ezt a jogot szerinted, hogy ezt megtehet. Én igen, abból a dimenzióból nézném meg, hogy milyen kára származik például Magyarországnak, vagy Európa, vagy az Európai Uniónak, hogy a Balkánról, ami nem Európai Uniós tagállamokból, vagy Fehér Oroszországból, vagy Oroszországból munkavállalók. Tehát igazoltam valahol dolgozó, mert hogy ezt igazolni kell, sőt van egy nemzetbiztonsági átvilágítás is a folyamatban, nem úgy jönnek be, hogy na akkor gyere, aztán majd lesz valahogy, tehát hogy milyen kára származik ennek. Tehát Zoli, ezt kérem, hogy ne relativizáld azt, hogy bánnak velünk, tehát nekem ez a... Én válaszolnék a kérdésedre, azt mindig elfelejtjük a politika elemzése során, hogy a politikát emberek csinálják. De ez is az Európai Unió nem lehet egy politikai küzdőtér. De tehát, az Európai Unió egy politikai bocsánat, ez. Abszolút. Fejlesztésről beszélek, gazdasági érdekekről beszélek, gyakorlatilag itt több százmillió embernek a békéjéről és a biztonságáról beszélek, ehhez képest gyakorlatilag ti azt mondjátok nekem, hogy mindaz, ami Brüsszelben és Strasbourgban zajlik, az gyakorlatilag ki van téve, elnézést, hogy így fogalmazok, politikai
Hát politikai mindenféle hazárdőröknek? Ez ki van téve politikai hazárdőröknek? Nem, maga az EP az egy politikai intézmény. Tehát, hogy a példádnál maradva bizony érzelmeit és hogy mondjam, viszonyulásait tekintve egy európai képviselő nem sokban különbözik Bélától. Ugyanolyan ember. Tehát csak nagyobb a felelőssége? A felelőssége nagyobb, bár akkor ki tudjuk Bélának mennyi, mekkora a felelőssége. Jól értem, hogy azt mondod, hogy az európai parlamenti képviselőknek a véleményére azért nem feltétlenül kell sokat adni, mert emberek és érzelmektől befolyásolva hoznak döntéseket, akár unszimpátia alapján politikus. Is. Ugyanakkor ezzel nekem az a probléma, hogy az európai parlamentben megfogalmazott vélemények kivetülnek mondjuk az Európai Pontosan Bizottság igen. magatartására, Pontosan ami nekünk igen. ugye pénz, vagy annak a hiánya. Igen, tehát ezt mindig figyelembe kell venni. Tehát aki politikát csinál, és ezt a magyar kormány is ezzel nyilvánvalóan számol, az egyébként érzelmeket is vált ki. Ezek nem, hogy mondjam, nem gépe. Ez rendben van, de felvetem a kérdést, mert az előbb Oroszország szóba került, mint hadban álló fél. Az Európai Unió hadban áll? Nem állunk senkivel hadban. Magyarország senkivel nem áll hadban. Az Európai Unió nem háborúzik úgy tudtommal senkivel. Oroszországgal sem. De nem, az Európai Unió... Fehér Oroszországgal meg még úgy ha sem. Így kérdezed, teljesen igazad van, az Európai Unió nem áll hadban senkivel. Ez egy nyomásgyakorlás. De egy geopolitikai küzdelmet folytat, az ukrán fél oldalán áll, és egyértelmű európai érdek, és ez azt gondolom tekintetben a meg magyar érdek is. A béke oldalán állom, meg a konnektivitás oldalán, hogy mondjuk 10 év múlva, 5 év múlva, 2 év múlva, amikor lezárul a háború, akkor legyen már kapcsolatunk ezekkel az oroszokkal, meg fehér oroszokkal. Hát lesz jövőnk is. Hát ne éljük föl a jövőnket, ne égessük föl minden Tamás, hidat. Nem éljük föl kapcsolatunk ezt ezután is. A magyar kormánynak után, köszönhetően. Mert kölcsönös érdek van. Az ő érdekük az, hogy eladják a gázt és az olajat, mi pedig meg akarjuk venni. És utána nem kell már másról beszélni, a kölcsönös érdek meghatározza a mozgásteret is. Hát ennyi. Ez nagyon, nagyon igaz, amit mondasz, de mondd el az Ursula von der Leyennek is ezt, meg a többieknek, akik vezetik az Európai Uniót. Én Zoltánhoz ad kérdezek valamit, figyeld, de Zoltán, elnézést, hogy ennyire egyszerűen fogalmazok, tehát hogy csak az én igazságérzetemet sérteni az, hogy a Frankfurter Allgemeine Zeitung hoz egy nagyon komoly interjút egy darab libe bizottsági képviselővel, aki egyébként egy komoly respektel bíró, komoly olvasottságú német újságban elmondja, hogy egyébként a magyaroknak körülbelül hol a helyük, ez, hogy így fogalmazzak, egy ember vagy egy kisebb csoport véleménye, azt a cikket fogja az Európai Bizottság számos tagja aznap este megvitatni egyébként valahol egy vacsorán. Hogy akkor erre nekik körülbelülre milyen irányba kellene gondolkodniuk. Tehát az én problémám még egyszer, és még ez a kérdésem, a te igazságérzetedet ez nem sérti? Ez a konkrét cikk. Tegyük fel, ha történik egyébként egy ilyen. Tehát, hogy konkrétan ez. Rengeteg olyan EP képviselő van így egymagukban, akik valahol kijelentenek valamit, és ők elvárják, hogy több száz millió ember gyakorlatilag az ő narratívájuk mentén gondolkodjon a magyarokról. Egy ember. Tehát ez az igazi gondom. Itt ugye eljutunk ahhoz a kérdéshez, hogy milyen Magyarország megítélése, és milyen az ország. Ki alakítja Magyarország megítélését? Igen, de ebben, hogy mondjam, két szereplő van, tehát biztos, hogy ezek az európai képviselők a felelősek azért, hogy Magyarországról adott esetben rosszabb kép van. Hozzá kell tennem, hogy nem olyan rég jelent meg egy-két éve egy olyan kiadvány, egy szép nagy könyv, amely azt vizsgálta, hogy Magyarországnak, azt hiszem 1800-as évekig visszamenőleg, milyen volt a megítélése, milyen volt a recepciója a nyugati világban. Ez egy nagyon jó könyv, és érdemes olvasni, és azt látjuk, hogy sokkal nagyobb az említés szám, meg egyáltalán a bekerülés az utóbbi években, tehát Orbán Viktornak van egy alapvető képessége arra, hogy bevigye a véleményét a köztudatba, az európai és az amerikai köztudatba is. Tehát ebben a térben ő egy formáló tényező. Tehát nem egy elszenvedő fél, Magyarország sem, annak a teljes diplomáciája, tehát mindketten
azaz képviselő is, akit te említettél, és a magyar kormány, most hasonlítsuk akkor össze Orbán Viktor befolyásolási, a közvéleményt befolyásolási képességét ennek az egy képviselőnek, akinek a nevét se tudjuk még, az interjújával. Tehát hogy ez nem is ilyen értelemben nincs is. Azt elismerem egyébként, hogy van egy fősodor, amivel egyébként Magyarország szembe megy, tehát Orbán Viktor szembe megy. Ő, neki a politikai célja az, hogy ennek a mainstreamnek az ellenpólusát megjelenítse, megzenésítse azt a fajta Európát, amit ő elképzel, és ami nyilvánvalóan a mostani mainstreammel szemben. És ez jár azzal, hogy természetesen támadásokat, és a narratíva ki fog feszülni rá. De mi a mainstream? Hát az a mainstream, hogy legyen woke Magyarországon is, lépjünk be. De nem ez a mainstream, valamilyen, legyen az, hogy szárítsunk fegyvert, lépjünk be valamilyen szinten a háborúba, engedjük be a migránsokat, ez a mainstream politika. És látjuk, azokat a migránsokat engedjük be, akik Berlinben, Németország számos városában, késedik az embereket, az állampolgárokat. Hát miről beszélünk? Hát a normalitást képviseljük mi. Ezek mi képviseljük a normalitást? Jó, de ez a fajta hozzáállás, nem a párbeszédet erősíti. Azt gondolom, ezek a kérdések, amiket te megemlítettél, a háború, a migráció, ezek gyújtópont. Valós kérdés. Közös pont ebben a témában úgy tűnik nem sok van, de fogunk még erről beszélni. Örülök, hogy itt voltatok nálunk. Nézőinknek pedig a figyelmet köszönjük, és jövő héten is számítunk önökre. Szép estét, viszontlátásra. Köszönöm.